A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszönöm a Hihetetlen nézőjét Szűcs Róbert nevében is. Üdvözlöm Önöket! Dombóvári Gábor vagyok. Csak emlékeztetőül mondom, hogy a múltkori, meg az azt megelőző egy-két adásban kinyitottuk az X-aktákat, az igaziakat is, meg a mieinket is, meg a magyar X-aktákat is, de úgy döntöttünk, hogy most az X-aktákat egy picit pihentetjük, de ez nem azt jelenti, hogy nem fogunk visszatérni rá. Így igaz? És ezt azért merem ígérni, mert X-akta aztán hát majdnem azt mondtam, hogy tengernyi van, de, de hát talán ez úgy megfoghatatlan, szóval nagyon sok van. Viszont annak idején mi már beszéltünk a Pocakos hegyről, törökül ugye a Göbekli tepéről, és akkor Robi azt ígérte, hogy erről fogunk csinálni egy vagy két külön adást, és már csak azért is, mert az emberiség legalábbis eddig ismert legrégebbi templom építményeiről van szó, csak annyit mondok, hogy ezt Stonehenge-et azt mindenki ismeri, sokszor beszéltünk róla, lehet róla olvasni. Na kérem, ez idézőjelben mondom, még szebb és még régebbi, mint a Stonehenge, nem? 6 vagy 7 ezer éve. Hát csak, hát akkor csak az úgy megvan. Na most a másik, amit ígértünk, hogy vendéget is hívunk még hozzá, szakértő vendéget. Ő is itt lesz, de valahol még a térben van, ahogy Erősdia szokott keveregni a hipertérben, de reméljük itt lesz. Na most Robi, még előzetesen annyit, hogy amit én elmondtam itt Göbekli Tepe, azt így gondolom nagyon jó, de neked mindig van azért hozzátenni valót, hogy miért is aktuális ez most. Hát azért. Mindig aktuális, de most mindig aktuális azért, mert hogy én nagyon sok kutatónak az a véleménye, és jó magam is ezen véleményem vagyunk, és szerintem mi is beszélgettünk erről, hogy mind a ketten ez a véleményünk, hogy ennek a szentélynek önmagában a létezése, az, hogy ezt feltárták, át kell, hogy írja a történelemkönyveket. Sokkal régebbre kell tennünk a kultúrák megjelenésének időpontját, soha egészen másképpen kell viszonyulnunk a történelmi időszakhoz, és akkor megint csak felmerülhet pontosan ennek az építménynek a kapcsán, hogy itt az utolsó jégkorszak végén járunk, és akkor lehet, hogy az utolsó jégkorszak eseményei vezettek például az Atlantis elsüllyedéshez, és valóban egy szétrajzolt ősi civilizáció tagjai jutottak el, és azért építették meg ezeket a dolgokat. Tehát hihetetlenül fontos. Mi már apról, amit említetted azt a műsorot, nagyon kis részletekben kitértünk rá, hogy a világ számos pontján vannak ilyen építmények, de egyébként ebben a térségben elképesztő mennyiségű. Tehát olyan sok található ebbe a bizonyos arany félholdba, ebbe az övezetbe, ott a mai Szíria, Irán, Irak, Izrael területén. És nem csak Dél-Törökországban, ahol a Göbekli Tepe van. Így van, rengeteg elképesztő mennyiségű, és csak abban bízhatunk, hogy lesz rá elég kapacitás, lesz rá elég ember, lesz hozzá elég elkötelezett régész, aki hozzák ezeknek a feltárásához, mert hát most egyébként igazából mondhatnám, hogy valójában ez is egy bizonyos értelemben egy X-akta, hogyha úgy veszük. Tehát, hogy... Egyébként egyik ismerősöm mondta valamelyik adás után, de szinte mindegyikre érvényes, hogy pedig még ezt is meg lehetett volna, meg még azt is meg lehetett volna mondani vagy kérdezni. Na most nyilvánvalóan most is lesznek hiányérzeteik a nézőknek, hogy még kíváncsiak lennének rá. Ezért hangsúlyozottan kijelenthetjük mind a ketten nevedben is, hogy a következő adásban is foglalkozunk Göbekli Tepével. Úgyhogy ha valaki még valamit hiányolja, azt tudja, hogy megtalálja a következőben. Jó, bocsánat, ezt már annyiszor megbeszéltük, és lehet, hogy a nézőkkel nem osztottuk meg. Rengeteg szemben azt, hogy befejezzük a témát, és akkor azt mondjuk, hogy nagyon jó. Ebből még körülbelül 3 adást lehetett volna beszélni. De miután ez korlátozott, és akkor visszafogottan, igen, mert rengeteg olyan aspektusa van, de mi ennyit. Azt viszont megígérhetjük, hogyha ezzel a témakörrel mellett folynak az ásatások, mondtam én, 2 év múlva, bízunk benne, hogy lesz Hihetetlen TV. 2 év múlva az ásatásoknál új dolgokat találnak, akkor megint visszatérünk, és akkor megint foglalkozunk. Mondom a nyereményeket, mert hogy a végén megint lesz természetesen kérdés. Hát egyszer itt van az X-akták, tehát a Hihetetlen magazinnak a külön száma, és itt van a másik is. Ez egy nagyon érdekes szám, és a műsor is, amit készítettünk ezzel összefüggésben, hogy a hold nem a miénk, kérdőjellel, erre nagyon-nagyon sok visszajelzést kaptunk. Sajnos azt nem tudtuk megmondani, hogy kié, de hát az nem egészen biztos, hogy a miénk. Könyv is van ugyebár, itt van egyszer az időutazás 7 titka, az energiatestünk misztikus útjai. Ez mindenféleképpen figyelemre méltó. És a másikat pedig csak így, majdnem azt mondtam, hogy virtuálisan, de inkább csak így mutatom meg, mert ugye Göbekli Tepéről van szó, és az erről megjelent könyv az Istenek eredete,
innen lehet látni egyelőre, ha nem tudják elolvasni, ha nem a borítónak a kezedet, akkor látszik. De ha nem, minden esetre meg lesz ez a könyv is, csak jelen pillanatban még nincs itt, tehát az Istenek eredete, és akkor X-szakták külön szám, ezt mindenféleképpen mutattam, de mikor sorsolunk és hogyan? Hát a... Bemutatom Szűcs Robert időutazót. Igen, igen. Megint teszünk egy időutazást, mi már a Gáborral eleve eltévedtünk már itt a téridőben egyébként. Tehát ugye a Lajos az hol maradt, pár nem tudjuk, de mi aztán kölcsön eltévedtünk, mi már egész máshol tartunk. Tehát amikor önök látnak bennünket, mi már egy egész más ponton levő adást veszünk föl. Viszont éppen ezért, mint a nyári adásokat hamarabb veszük fel, a következő augusztus 31-i adásunkba akkor fogunk sorsolni, és akkor fogjuk az előző hat adásnak a nyertesét kisorsolni. Tehát addig nyugodtan küldjék a megfejtéseket, mi úgysem mondjuk el a nyerteseket, tehát hogyha most kivételesen valaki késik egy picikét a nyári szabadságok miatt, akkor azzal sincs gond. És természetesen ugyanez vonatkozik a külföldi nézőinkre is, hiszen éppen az egyik múltkori adásunkban éppen Hágából nyertek meg könyvet. És emlékezzél, múlt évben augusztusban volt az, amikor 18 országból jöttek a megfejtések, mert augusztusban mindenki könnyedebb, mindenki igen. ráér, és vett, és akkor jött Szingapurból, Hongkongból. Szingapur volt a 18. Igen. ország. Így van, emlékszel. Úgyhogy tessék szíves lenni, akár Szingapurból, akár Hongkongról, mindig megköszönjük. Akármilyen kínai nyelvterületről jönnek a megfejtések, szexiek, köszönjük szépen. Azt hiszem, jöhet a varázslat, ugye? A szokásos. Akkor először te mondd meg, hogy kit tisztelhetünk Bíró Lajosban. Bíró Lajos magyarságkutatót tisztelhetjük, aki most még kering az éterben, de a te hatásos kézmulatodatra meg fog jelenni közöttünk. Hát erre, amit mondtam, nem jelenik meg, de ha én hozzáteszem, hogy író, akkor biztos. Jelentem, sikerült a varázslat, Bíró Lajos itt van, nagyon szépen köszönöm, hogy ide repültél. Én is szeretettel köszöntöm a nézőinket. És mielőtt még valaki feltenné a kérdést, ugye, hogy mi törökökről, meg Göbekli Tepéről beszéltünk, és a Törökországban van az egyik ilyen körtemplom, és Lajos pedig magyarságkutató, hogy jön ez ide, akkor majd ki fog derülni, mert igen sok összefüggése van ennek a dolognak, azt hiszem. De előbb még, aki esetleg nem hallott eleget Göbekli Tepéről tőlünk, tőled is szeretnénk hallani valamit. Azért rendkívüli jelentőségű ez a felfedezés, mert nem csak azért, mert a termékeny félhold közepe táján került elő, ugye ez a mai Dél-Törökország, ugye a szír-török határtól egy kicsit északra. Az a neve, hogy termékeny félhold. Igen, ez a termékeny félholdnak a híres területe, ugye, ahol az emberi kultúra megszületett, ugye a mai ismereteink szerint. Egyébként csak azért mondom, bocsánat, mert ezek a ilyen furcsa, idézőjelben vett furcsa helyeken a Földön, mindenhol van annak a bizonyos területnek valamilyen neve. Van egy Bermuda háromszög, van egy ördög, sárkány háromszög. Ördög, ez most a termékeny, itt magyarul, ez igen, pozitív. A termékeny félhold, így van. Ugyanis hát délebbre sivatagok vannak, északabbra nagy magas hegységek, meg szintén sivatagos területek, tehát ez egy olyan áldott föld volt, ugye, ahol ami a legtermékenyebb, így a Közel-Kelet és Kis-Ázsia találkozásánál tulajdonképpen. És egész lenyúlik majdnem Egyiptomig, tehát a júdai sivatagig. És tehát azért rendkívül jelentőségű, mert eddig úgy gondolták a kutatók, ugye szó volt itt arról, hogy a történelmet talán újra kell írjuk. Igen. És én is úgy gondolom, mert arról volt szó eddig, ugye hosszú időn keresztül, hogy előbb megszületett a gazdálkodás, a földművelés, az állattenyésztés, és majd valamikor aztán a vallás is, ugye, ez valahogy így hozzátársult. Most meg ugye az derült ki, hogy először jelenik meg egy vallási célú szakrális építmény, amikor még semmiféle gazdálkodás nem létezett. Miközben semmi. Már a csillagos eget figyelt. Igen, se falvak nem voltak, se városok sem, tehát emberi települések nem léteztek, nem találták semmiféle nyomát a környéken sem. Tehát azt feltételezik, hogy vadászgyűjtögető törzseknek, vagy csoportosulásoknak a tevékenységéből épült ez, de nem tudják hova tenni. Tehát igazából ez egy annyira fantasztikus építmény, hogy hirtelen semmiből előbukkan egy tulajdonképpen egy fejlett technikai tudásra utaló, tehát sok tonnás kőoszlopokat oda mozgató, felállító
tudás. Hát ami is olyan, hogy olyan művészet. Már bocsánat, igen, mint amikor a piramisokról beszéltünk, hogy ezeket a baromi nagy kőtömböket, hát ott se termett ez. És akkor, kőeszközökkel, amikor még ilyen pattintott kőeszközök volt a kőkorszaki szinten, tehát ez körülbelül ahhoz hasonlították, hogy egy cikkíró National Geographicban jelent ez meg, hogy mintha körülbelül egy lombfűrésszel valaki neki kellene egy Boeing repülőgépet összeállítani. Tehát körülbelül vagy a piramis követ. Egy dekopír fűrésszel, hogy tehát megcsinálni, tehát körülbelül ennyire nem lehet hova rakni. Tehát olyan fejlett művészet, tehát egy olyan kifinomult művészet is megjelenik egyidejűleg, ami megint csak hát előzmények nélkül, mindenféle fejlődési fokozatok nélkül, egyszer csak oda lepottyant valahonnan ez a rejtélyes körépítmény, vagy hát több egész sora ezeknek, mert még fel se tárták a, úgy tudom, a 4/5-ét, tehát ez egy néhányat kiástak, de hát ott van vagy 30 ilyen, tehát valami hihetetlen. Ez tényleg hihetetlen, igen, elhangzott a varázsszó, tehát hogy felmérhetetlen jelentőségű, és tényleg talán az évszázad felfedezésének, hát most lehet, hogy a 20. század a legnagyobb, vagy akár még a 21-et nem tudjuk, hogy a végén még mi kerülhet elő, de eddig az egyik legnagyobb régészeti csoda. Egyébként valamelyik összeállításban úgy emlékszem szó is lesz arról, hogy erőltött eszembe, hogy említetted itt a pattintott kőszerszámokat, hogy megtaláltak egy csomó tárgyi leletet is, mindenféle, nem tudom, hajítóeszközt, meg kőbaltát, meg akármiket, ami ugye hát íme bizonyság, hogy tényleg azok az eszközök voltak, amivel ezt nem lehetett megcsinálni. De ennek az egésznek a megtalálása a legérdekesebb egyébként, mert hogy ahogy Rajos mondta, hogy a legnagyobb felfedezés a 20. századnak, hát ahhoz képest, hogyha jobban utána gondolunk, akkor egy hihetetlen mázival sikerült megtalálni. Részben azért, mert egy hegytetőn egy pásztor ott legeltet, és az állataival. Legelteti nyáját, és ilyen kis kiálló oszlopokat talált, és hát először nem tudták, azt gondolták, hogy valami egyszerűen, mit tudom, egy temetőr, vagy bárminek a nyomát találták meg. Fogalmuk sem volt, igen, és akkor utána ott elkezdtek a múltszázad már 60-as éveiben, vagy azt hiszem, vagy 70-es éveiben már tudták ezt az egészet. Tehát 80-as években elkezdtek vele foglalkozni, de nem igazán törődtek vele, tehát nem tárták föl. Ez a Pocakos hegy ilyen természetellenes volt az egésznek a kialakítása. Azt és nem akkor, ér, látni fogják a képeken, hogy miért is igen, Pocakos. Igen, és akkor utána a 90-es években, ott a környéken már, erről majd gondolom, hogy Lajos többet beszél majd, komolyabb ásatások folytak, csak amikor ott megépítették, úgy hívják az Atatürk gátat. És ez a Kemál Atatürk. Igen, így van, pontosan így van, és akkor ott egy ilyen víztározó jött létre, amivel szokás szerint, ahogy ez megtörtént Egyiptomban, meg sok-sok helyen, a simán víz alá került, ott nem voltak környezetvédők, nem volt tiltakozás, hogy ilyen romok eltűnnek. Na és akkor jött elő ez a terület, amiről megjelent egy Klaus Schmidt nevezetű német régész, akiről elég szomorú, mert szegény 2014-ben, 60 évesen, tehát relatíven nagyon fiatalon, tragikus sértéséggel elhunyt, mégpedig úgy, hogy egy ilyen, nem tudom, belefulladt egy 80 centis vízbe, tehát senki nem tudja, hogy miért, valami lehet, hogy szívrohamot kapott, vagy ami, amikor éppen nyaralt. Most ez az ember egyébként odament, és 95-ben kezdte a kutatásokat, ez lehet, hogy ez már csak egy kis legenda, megállta egyelőtt, és akkor mit azt mondta az asszisztensének, hogy ha most hátat fordítok, akkor életemben nagyon sok dolgokkal foglalkozom. Ha most nem, és nekiállok, akkor itt fogom tölteni az életemet. És itt töltött az életét. Onnantól 1995-től 2014-ig ő vezette ezeket az ásatásokat. Ez a ő tárta föl, ez a Klaus Schmidt professzor, német régészről van szó, és ő volt az atya. És még egy, ez már csak egy legutolsó, képzeljétek el, hogy amikor ő ezt a területet kijelölte arra, hogy itt ásatások folynak, akkor a viszonylag egy mit tudom, néhány 10 kilométeres társadalom belül autópályát építettek. És úgy volt, hogy azt a hegyet úgy, hogy van, elbontják, és elviszik a köveket alapra. Nem tudták, akkor bácsát, akkor nem tudta senki, hogy mi van, de oda jöttek volna ezek a gépek. Azok az emberek baromira nem foglalkoztak volna. Kivettek nagy köveket, jó, még nagyobb kő, sokkal jobb, jó alap lesz belőle, és simán elhordták volna az egész hegyet, és ennyi lett volna. És akkor ilyenkor eszembe jutott, hogy hány helyen építettek ilyen helyekre autópályát, városokat, és utakat, épületeket, és mennyi minden tűnt el, amiről soha az életben nem fogunk semmi vagy megtűnni. Tüntettek el, vagy tüntettek el. Na most azért, amikor oda mentek volna mondjuk azok, akik ott el akarják planírozni a földet, meg minden,
neki mennek ezeknek a köveknek azért belecsorbult, vagy kisorult volna. Nem. Hát azok a simán, jó. Azok hatalmas a buldozerekkel, meg a markolókkal, vagy valami simán készítették. Hát, de ha most a felét lerombolják, már akkor se lett volna. Majd itt elhangzik, hogy több rétegben, hogy vannak egymás fölött. Hát mint az emeletek, így megy. Na menjünk, akkor nézzük is meg, hogy tulajdonképpen egyáltalán miről beszélünk, most nem azért, mert nem lehet megérteni, hanem tényleg képileg, azért a képek többet mondanak. Törökország ősi terület, mely Európát Ázsiával köti össze. A termékeny félhold része egy a Közép-Kelet és Afrika által határolt terület, melynek része a mai Egyiptom, Izrael, Szíria és Irak. Az emberek ebben a termékeny övezetben települtek le elsőként, és a világ első civilizációi itt jöttek létre körülbelül 5000 évvel ezelőtt. És ez az a terület, ahol egy új leletre bukkantak, a Göbekli Tepének nevezett helyszíne. Göbekli Tepe pocakos hegyet jelent törökül. A helybéliek a hegyet szent helynek tartják. Valószínűleg minden okuk megvan erre. Klaus Schmidt professzor elismert német régész. 1995-ben megdöbbentő felfedezésre bukkant a hegy mélyén. És azóta is ennek feltárásán dolgozik. Szia Jeff, hogy vagy? Szia Klaus! Isten hozott a helyszínen. Nagyszerű, hogy ismét találkozunk. Először vagy itt? Ez fantasztikus. Úgy értem, még soha nem láttam ehhez hasonlót. Schmidt professzor a hegy mélyében óriási kőoszlopok csoportjára bukkant, amiket különös vésetekkel díszítettek. Tudta, hogy a helynek mindössze töredékét tárta fel. Hogy képet alkosson a méretéről, Schmidt professzor egy talajradar vizsgálatot kért. A felmérés 90.000 négyzetméternyi területet vizsgált át, ami körülbelül 20 labdarúgó pálya méretének felel meg. A radar rádió hullámokat bocsát a talajba, amelyek a földben betemetett tárgyakról visszaverődnek. A különböző visszaverődő jelek kirajzolják a föld alatt lévő dolgok képét. Ez lehetővé teszi Schmidt professzor számára, hogy felbecsülje a hely hozzávetőleges méretét. Milyen nagy helyről van szó? 300x300 méter. 300x300 méter, hatalmas! Határtalan odafigyeléssel és türelemmel Schmidt professzor és csapata eddig 4 hatalmas kőből készült körépítményt tárt fel. Mindegyiket magas kőfal veszi körül, folyamatosságát időnként T-alakú oszlopokkal megtörve. A közepén 2 hatalmas monolit látható, melyek 5,5 méter magasak. Ezek a kereképítmények nem hasonlítanak semmiféle ma létező dologra. Vajon mire használták őket? Honnan tudjuk, hogy senki sem lakott itt? Nyilvánvalóan nem a mindennapi életre tervezték. Schmidt professzor számos őskori helyszínen dolgozott Törökország területén, és nagyon sokat tud a kőkori ember lakhelyeiről. Úgy gondolja, hogy Göbekli Tepe egyáltalán nem hasonlít rájuk. Hát azt hiszem, elég meggyőző képsorokat láttak itt a nézők, és erre most nem mondom azt, hogy hihetetlen. Most nem azért, mert ez a műsorunk címe, hanem, ahogy mondani szokták, itt kézzel fogható bizonyítékok vannak. A valóság. Ez a valóság, és mint ahogy nem akarom megelőzni a későbbieket, de ahogy a finoman szólva a hivatalos vagy konzervatív tudomány nem mindig vesz meg a régészet tudomást a tényekről, úgy gondolom itt is azért hát van még hozzátenni való, igaz? Igen. És biztos, hogy vallási célú építményekről van szó. Tehát
itt az idézett könyv, vagy a Collins könyvének a cím, hogy az Istenek eredete, meg a vallás eredete, néha ilyen címekkel publikáltak Göbekli Tepéről, tehát itt az Istenek születése, ezt lehet mondani, Göbekli Tepéhez köthető, és itt ennek a kora is felfoghatatlan, hiszen 12 ezer év az egy olyan időtávlat, hát gondoljunk arra, hogy Árpád vezér tőlünk elválasztja ezer, egy néhány száz év esetleg. Még hát ennek a 12-szeres, tehát egyszerűen lehet belátni egy emberi léptékkel, nagyon nehéz ennyi időt felfogni, és éppen ezért is tényleg csak csodálkozva nézzük, és nehéz hova tenni. Szerintem mindenképpen a körformára érdemes figyelni, hogy olyan párhuzamokat fel tudnék hozni a Közel-Keletről és Iránból, hogy kör alapra ezzel a tervezett városok egész sora létezett egyrészt az ókori Iránban, ami itt nem közismert, de Oppenheim említi meg a könyvében, a másik pedig az Észak-Szíriában, éppen a török határtól kissé délre, és több város is Szamál és Árpád szabályos kör alapra ezzel a tervezett ősrégi városok, tehát valószínűleg szintén több ezer évre visszamenő múlta. És a Közel-Keleten szintén elterjedt egyrészt a körszentélyeket is találtak a új kőkor idejéből, valamint körépítmények, köralakú lakóházak is rendkívüli, még mai napig tovább élő formában léteznek. Valóban, és az észak-amerikai indiánokra is gondoljuk, a szentélyeik, a kivák, köralakúak, tehát az érdemes, ezt Stonehenge-ről is beszélve, hát ugye, hogy a híres megalitikus nyugat-európai körszentélyekről, vagy a földközi tenger medencéből is kerültek ilyenek elő természetesen, sőt, talán még Indiában is léteznek, Dél-Indiában olyan megalitikus kör szentélyek, tehát ezeknek az előzménye lehet valószínűleg itt, és ennek nagyon fontos szerepe volt, hogy miért éppen kör alakú. Mert azt mondják, hogy a körforma eredetileg szimbolikusan az éghez tartozik, tehát itt mindenképpen a csillagok vizsgálatával, esetleg az asztrológia kezdeteivel összefügghet egy csillagvallással esetleg, egy az égre való intenzív figyelemmel a Göbekli Tepének, Tepe szentélyei és ezeknek a megépítése. Egyébként lehet, hogy ezt tényleg csak zárójelben mondom, hogy lehet, hogy a légi kikötők tervezői is gondoltak ilyenre, és nem akarom elviccelni a dolgot, de ugye mindenki tudja, és mindenki, aki már ült repülőn és várt repülőre, hogy a csarnok, a várakozó csarnok, az vagy négyzet, vagy téglalap alakú, hát egyforma, tök egyforma mindegyik, és aki már járt Floridában esetleg, meg lehet nézni, legalábbis tudomásom szerint máshol a világon nem nagyon van ilyen, az orlandói repülőtérnek a várócsarnok az ilyen kör alakú. Egyetlen csak a Jacques Fresco, akivel már foglalkoztunk az egyik műsorban, milyen jövő, egy 97 éves, azt hiszem, és egy fantasztikus ember, aki a jövő városokat tervez, és ő azt gondolja, hogy a jövő összes városának kör alakúnak kell lennie, a legideálisabb forma erre. Igen. És pontosan ezt határozta meg. Nagyon érdekes, igen, és elképzelhető, hogy itt valamiért nagyon az égre figyeltek, mintha valami égi kapcsolat, vagy égi eredet számukra olyan jelentőségű lett volna, hogy ez messze felülmúlt a gazdálkodás, meg hasonló dolgokkal a foglalkozás, hanem inkább erre koncentráltak, hogy valami módon ezt megjelenítsék, és különös varázserőt tulajdoníthattak a kör formának, hiszen általában ezeket egy idő után betemették a régészek szerint, tehát ez hihető, hogy ez nem egy puszta feltevés, mert elvesztették a hatóerejüket, és egy újabbat, ezért építettek újabbakat, mert hiszen hihetetlen erőfeszítés lehetett akkoriban, azért egy ilyen együttműködést kívánó, ilyen eszközök nélküli építkezés, és ráadásul megmagyarázhatatlan ilyen sok tonnás köveknek a hurcolgatása, felállítása. Hát, nagy távolságból. Egy ilyen szakrális, egy ilyen. Tehát, hogy ez olyan jelentőség volt számukra, ugye, tehát az ég és az istenek, vagy a csillagokkal való kapcsolat, hogy minden felülírt és minden felülmúlt, úgy látszik minden más emberi tevékenységet, tehát nem az evés volt akkor a legfontosabb, vagy tehát az élelemterve és a gyűjtögetés, ezek szerint ilyen hihetetlen erőfeszítéseket tettek emiatt, tehát hogy ezt így most megérteni innen, ez valóban egy na jó, hát persze, de hát itt tulajdonképpen arról szól a történet, én nem akarok semmiféle összeesküvés elméletet mondani,
mondani, de mert akkor a Robival szoktunk időnként. Na de hát ott voltak, még nem tudtak főzni, lehet, hogy a tüzet már ismerték. Azt már régen persze. Már föl régebben, de lehet, hogy hát ők is keresték, hogy honnan vagyunk, honnan vagy a Nibirut van? Keresték, honnan vagy egyáltalán. Várjál, és én hagyd mondjak el, ezt én így legalábbis nem olvastam, hogy és idézővet éves élethipotézis, amit ő is elmondott, hogy úgy néz ki, hogy megvolt az alapja, ennek három szinten van. Megvolt az alapja, aztán ezt betemették, arra aztán csináltak egy kisebbet, aztán csináltak az ettet egy nagyon kisebbet, amiben már csak ilyen egy-másfél méteres oszlopok vannak. Ezeket majd megnézzük. Én nekem meg ezzel kapcsolatban az a véleményem, hogy elképzelhető, hogy valami ősi tudás kapcsán a tudást átvéve külső segítséggel, nevezzük Atlantisnak, honnan jöttek, igen, segítettek, megépítették, megcsinálták. A nagyok. Majd igen, majd utána, mert hogy ez mit tudom, évezredek alatt épültek föl ezek, majd a következőt azt még meg tudták csinálni már, amikor már emlékeztek, de amikor már elmúlt ez a tudás, már elrepedett, már nem volt meg ez a tudás, akkor már csak ilyen kis utánzatokat csináltak, és ezért mondták például egyes kutatók, hogy Egyiptomban, hogy nem úgy volt, hogy a szakkarai lépcsős piramis volt az első, és utána jött a nagy piramis, hanem fordítva, a nagy piramis már 10 000 évvel ezelőtt is állhatott, és sokkal, de sokkal később, időben sokkal később megpróbálták leutánozni, de abból már csak egy ilyen szakkarai lépcsős piramis jött össze. Tehát lehet, hogy itt is van ilyen. Lehet, hogy ez nagyon bebeszélés. Nem, emlékszel a múltkor, amikor gondolom a nézők is emlékeznek rá, arról beszéltünk, hogy egyáltalán az emberiség és az evolúció, és akkor valahogy ott került szóba, hogy ugye a kromanyóni, és aztán a neandervölgyi, és lehet, hogy nem innen mentünk előre, hanem ők mentek oda-vissza. Igen, így van, így van. Hát a kromanyóni ember után a neandervölgyi egy kicsit fejlettene volt, utána hát a szó fizikájában lebaltázta, lekőbaltázta, és igen. Jó, hát akkor menjünk tovább, természetesen Göbekli Tepével. Lehet, hogy ez a világ legrégibb temploma? Ez a világ legrégibb temploma, igen. Mennyi idős? 11.500 éve áll itt. Göbekli Tepe sokkal kifinomultabb építmény, mint a Stonehenge, mégis 6000 évvel régebbi. 7000 évvel korábbi, mint az egyiptomi piramisok. És még több kör alakú épületet rejt ez a hegy. Van közöttük olyan, amelyik valószínűleg még régebbi. Ami igazán zavaró dr. Rose számára, hogy abban az időben, körülbelül 12.000 évvel ezelőtt, az emberiség a kőkorban élt. Az ember már tud tüzet gyújtani, de még nem ismeri a kereket. Még nem háziasított teherhordásra állatokat, hogy a segítségére legyenek. Akkor hogyan tudod felépíteni valamit, ami ilyen hatalmas? Egy ilyen jellegű hely felépítése meglehetősen magas szervezettségi szintet igényelt. Komoly kőfaragó munkaerőre van szükség. Ásókra, kőfejtőkre és több száz emberre, akik idehozzák a köveket, és azután a helyükre teszik őket. De vajon kik azok a kőkori emberek, akik fel tudnak építeni egy ehhez hasonló helyet még azelőtt, hogy rájöttek volna, hogyan kell egy agyagedényt készíteni? Milyen információkkal fog szolgálni a világ legrégibb temploma a távoli múltunkról? Göbekli Tepe megdöbbentette a tudósokat. Göbekli Tepe kisebb, mint egy egyiptomi piramis, de azoknak az embereknek, akik ezt tervezték és építették, a szervezettség hasonló fokán kellett állniuk, 7000 évvel korábban. Ezeknek az oszlopoknak a kifaragása és felállítása komoly munkaerőt igényelt, akiket táplálni és elszállásolni is kellett. Vajon kik voltak ezek az emberek? Dr. Rose megpróbál rájönni, hogy kik építhették Göbekli Tepét. Ha rájön, hogy kik voltak, akkor lehet, hogy egyéb kérdésekre is megkapja a választ. Miért építették? Mi célból? Hát azt hiszem, hogy itt adódik, és a levegőben van a kérdés. Miért építették, mi célból és kik építették, de az, hogy adódik, abból nem következik nagyon és rögtön szerintem a válasz, mert ha mi ezt tudnánk, akkor okosabbak lennénk, mint az ottani régészek. De tényleg, szóval ez annyi kérdést vet föl, és főleg így összehasonlítva nézve a dolgokat, hogy ugye összehasonlít a piramis építéssel, meg hogy korábbi, mint Stonehenge,
Szóval kik? Ezek, akik ott szaladgáltak félmeztelenül a nyílala átukon? Nyilván nem véletlen, hogy Göbekli Tepe hol létesült, hol létesítették, hogy említettük ugye az elején már, hogy itt az emberiség kultúrája is ott született meg azon a területen. Tehát itt valamiféle olyan nép kellett ezt megalkossa, akik aztán később is nyilván semmi ok nincs azt feltételezni, nem ott éltek, hogy elmentek volna onnan, tehát később ott virágzott ki egy olyan kultúra, ugye, ami ugye a földön egyedülálló volt még abban az időben mindenképpen. Ez később elterjedt, de azért, ha visszamegyünk, akkor még tényleg csak oda korlátozódott arra a termékeny félhold területére. Azok a vívmányok, azok a találmányok, azok a csodálatos ugye, felfedezések, amik később persze hát szélesebb körben kezdtek elterjedni, de ott valóban ilyen érthetetlen, szinte csodaszerű módon jelenik meg egy nagy tudás. Ez az, ami rejtély. És hogy beszéltünk itt egy korábbi adásban az égiek esetleges beavatkozásáról, vagy hogy valamiféle égi tudás átadásáról. Én mindenképpen arra gondolok itt, már említettem ezt a mágikus kör, vagy varázskör formát, hogy azt ugye sok népnél alkalmazzák, mégpedig a varázs ereje miatt, tehát itt mágikus erőkről is kellene beszéljünk mindenképpen, tehát én nem elsősorban valamiféle technikai ismeretek alászállására gondolok, de azok is megjelentek, hanem azért itt a mágia, varázslat erői nagyon fontosak ezeknek a megidézése. Na most arra gondolsz, mert tehát egy olyan mágikus tudásuk lehet. Hát ez az, mert attól még ugyanúgy, ahogy te mondtad, dekopírfél szűrésszel nem lehet megcsinálni, de technikailag, akármilyen tudásuk volt, technikailag ezeket kivitelezni azért az szinte lehetetlen, de ha arra gondolsz itt a mágikus tudásnál, hogy netán volt köztük néhány most a szónak ebben az értelmében vett parafenomén, és akkor így, és a mágikus tudásukkal talán megmozgatták hát a töveket. Hát igen, talán antigravitációs erők, telekinézis, ugye? Igen. Tehát tárgyak mozgatása, pszichikai erőkkel. Hát akkoriban, szóval nem tudjuk, hogy mire lehettek képesek. Szóval az ember akkor, illetve pontosabban ez a népcsoport, vagy mondjuk úgy, vagy törzsi csoport, akik ott megjelentek, azt sem tudjuk, hogy honnan vagy hogy. De kétségtelenül ott tűntek elő először, mai ismereteink szerint. Ott egyszer csak ugye építenek egy ilyen döbbenetes templomot, ugye egy ilyen hatalmas varázskört, ami tényleg így megmagyarázhatatlan, és az akkori szinten, tehát csak én mindenképpen úgy tudom, hogy a célja is mágikus volt, de maga a létrehozása is igényelt talán ilyen varázserőket, mágikus erőket. De tehát gondolom nem véletlenül figyelték el, mint ahogy már szó volt róla, a csillagos eget, szóval azért, igen. Hogy hívják ezt, a göncőszekér, ezeket a figurákat, a csillagképeket. Ennek a megoldása lenne egy kulcs, hogy végül is mire figyeltek, mire irányultak, azt mondják, hogy a tájolásukból azt egyesek azt következtek, vagy legalábbis Collins azt következtette ki, hogy az akkori sarcsillag felé tájolták az építményeket. Azt tudjuk, hogy a sarcsillag kultusza az igen elterjedt, ez a ugye, hogy egy mozdulatlan csillag, mintha a körül forogna az ég volt, rendkívüli jelentőséget tulajdonítanak különböző vallásokban, népi hiedelmekben, meg törzsi vallásokban is, és hogy mintha az lenne egy kiárat ugye a világból, vagy egy átjáró egy másik dimenzióba, vagy ahogy ma mondjuk, de hát egykor úgy gondolták egy felső világba, egy égi világba, és arra tájolták, ez talán már kijelenthető. Meg a másik, hogy valóban a bizonyos csillagképek előzményei, tehát az asztrológiának, mint az első kezdetei a csillagjóslásnak is itt jelennének meg. Ugye, és azt ne felejtsük el, hogy a káldeus tudománynak tartották, ugye, vagy tartják ősidők óta, tehát mezopotámiai gyökerekre visszavezethető tudománynak az asztrológiát, tehát a csillagfejtést. Tehát nem annak egy késői leszármazottja az úgynevezett káldeus vagy babilóninak tartott asztrológia, hogy az első csirái itt fedezhetők fel, vagy itt jelentek meg, és esetleg, hát mert hogy helyileg is ugye egybeesik a hagyomány, tehát hogy az asztrológia gyökerei hova vezethetők vissza, és a Göbekli Tepének ezek a rejtélyes vésetei. Kaldeus vallás még most is létezik egyébként, tehát létezik még egy kaldeus vallás, és a kaldeusoknak van, azt hiszem, a szerencsétlen sorsú Irakban van most Moszul, ott volt a székhelyük egyébként, és olyan 100
150-200 ezerre veszik a hívőknek a számát. Még mindig. Igen, még mindig, és ha jól tudom, néhány évvel ezelőtt, amikor még Benedek volt, azt hiszem 6 évvel ezelőtt körülbelül, Benedek pápa, az ő érseküket püspökké nevezte ki, vagy címzetes valami, tehát valami kapott valami ilyesmit. Tehát, hogy ez, amit Lajos itt említett, ez az ő, hogy mindenki az asztrológiának a megszületését, az ő tapasztalatokat a kádosokhoz köti, és akkor én ennek itt utána, és meg teljesen megdöbbentem, hogy még egy jelen példában is létező valás. Ez tényleg nekem is teljesen új, de megdöbbentő valami. És van neki egy valami, nem pátriák, vagy nem tudom, hogy hívják, és az Moszkvában van, az most éppen 1 millió ember menekült, és a földre tették félig egyenlővé, de igazán létezik. Tehát őket, szegényeket az ág is sújtja. Akkor is nehéz sorsuk volt. Most is. Ez félelmetes, hogy az egész termékeny félhold háborúsra vezették át. Most ugye Szíria, Dél-Török, ország kurdok és a Észak-Irak. Tehát, sőt, egész Irak, de hát Észak-Irak is. Ami ugye Moszul pont Észak, egykori Észak-Mezopotámia része volt, vagyis hát ott fekszik. Tehát ugye azon a bizonyos területen, amiről beszélünk. És egyébként még annyi, hogy az iraki háborúban, amikor 2003-ban csak nagyon gyorsan, akkor az amerikaiak elképesztő mennyiségű ilyen dolgot vittek el, régészeti leleteket. Tehát nagyon sokan azt mondják, hogy ott nagyon-nagyon sok dologra fény derülhetett volna, megint egy X-szakta, és onnan elvitték. Felvételek vannak, amikor a ajtókról bontották le az arany burkolatot, mert az amerikai katonák úgy értendő, és több százezer régészeti lelet tűnt el, és sokan úgy gondolják, hogy olyanok is, amelyeknek esetleg a tanulmányozására, amire eddig nem volt idő, szintén újraíratta volna a történelmet, és azt akarták, hogy ezek a dolgok náluk legyenek. Minden kézzelfogható dolgot, kicsit nagyot, közepeset, amit ők megengedtetek, elvittek. Igen, sok minden raktárakban fekszik ráadásul, múzeumi raktárakban, és itt a raktárak is kifosztásra kerültek, hogy úgy mondjam, tehát hogy valakik kifosztották, vagy helyiek, vagy ugye a katonák is, és tényleg azok lehet, hogy soha nem voltak publikálva, rengeteg olyan lelet eltűnhetett, amit lehet, hogy még senki nem látott, lehet, hogy valamikor talán lefényképezték, de azok sincsenek. Tehát tényleg úgy veszhetnek egy olyan fontos láncszemeket jelentő felfedezésre kincsek, leletek, amik pótolhatatlanak. Hát vagy pedig, mint vagy volt, tudatosan robbantanak, ugye, Palmirában. Igen, Palmirában, vagy pedig volt már arra példa, hogy nem csak az amerikaiak, hanem mások is elvittek egy csomó cuccot, és ők maguk kezdték el tanulmányozni otthon. Aztán utána nem osztják meg ezt a világgal. Hát ezért egyik adásban beszéltünk, hogy több millió lelet van a raktárakban, ahogy Alajos is mondta, lefotózták, esetleg katalogizálták, és hozzá nem, egyszerűen nincs rá idejük, úgy, mint a NASA felvételeket, hát, több millió felvétel van, hogy nem tudták tanulmányozni. Most ezeket elvitték, és ők valószínűleg pontosan tudták, akik oda mentek, hogy na, akkor mit kell elvinni. És tényleg úgy vitték el az egészet, hogy az utalásokat is elvitték rá. Tehát onnantól kezdve egyszerűen nem létező, ugyanúgy, mint hogyha most ott lenne a föld alatt 30 méterre valahol, amiről fogalmunk sincs. Még egy dolog, hogy csak a piramisokról jutott eszembe, hogy az természetes, hogyha valaki elmegy Egyiptomba, hát akkor nyilvánvalóan elviszik, megmutatják minden. Van valamiféle ilyen értelmű turistaforgalom? Meg lehet ezt nézni? Vagy vannak, akik ott megmutatják Göbekli Tepét? Hát úgy tudom, mentek ki, vagy jártak még magyar turistákkal, és beszéltem, akik jártak ott, még nyilván a háború előtt, tehát még a szír borzalmak előtt, mielőtt az kitört volna, mentek le oda. De ugye egyéni volt ez szerint. Igen, hát egy buszi ember, hát nem tudom. Föl lehet oda menni. Tehát elvileg volt, vagy legalábbis volt, most nem tudom, hogy jelen időben, mivel háborús övezet, én említettem itt valaki, és mondta, hogy hát most lehetetlen, hogy oda szervezni utat. Na de meg amikor az előbb úgy fogalmaztál, hogy folytak a kutatások, és most is folynak a régészeti feltárások, de hát háborús övezet, hát nem hiszem, hogy ott most a puskákon kívül vizét is visznek. Hát, onnan 2014-ben meghalt a Klaus Schmidt, és őszintén szóval én nem találtam rá utána, hogy ki az, aki folytatná. Tehát, hogy valószínűleg azokkal a dolgokkal, amiket ő elkezdett, azoknak a befejezése tart még, vagy lehet, hogy arra se tudnak éppen vagy éppen most nem tudom, mert éppen szünet van. Ez a félelmetes, hogy a nagy része feltáratlan, itt is ugye csak a nem is tudom, negyede, ötöde került elő, és a többi meg ott van a föld alatt, és ki tudja, ott milyen vésetek vannak, milyen leletek, mik kerülhetnek. És hogy még az ugye, hogy egészítenék ki az eddigieket, vagy mire? De most itt már szó volt arról, hogy egyáltalán hol van Göbekli Tepe, meg ilyenek, de azért, hogyha most hirtelen nyilván egy térképet tennénk magunk elé, akkor nem biztos, hogy egyből megmutatnánk, hogy déli része Törökországnak, stb. De segítünk. A
befejezett körtemplomok nagyjából 10-30 méter átmérőjűek, de Schmidt professzor már tudja, hogy négynél sokkal több van belőlük. A talajrétegen áthatoló radar által létrehozott térkép színesben mutatja a feltárt területeket, pirossal a monolitokat. Azt mutatja, hogy legalább 16 másik kör alakú építmény van a föld alá temetve. Ez óriási megmunkált kő. De a vizsgálat még valami ennél is meglepőbb dologgal is szolgál. Itt kékkel látható egy olyan időszak, amit hosszú ideig nem tudtunk orvhoz kötni. Most úgy tűnik, hogy ezek az építmények valószínűleg a legrégebbiek. 2-3 ezer évvel régebbiek a többinél. Azt jelenti, hogy időszámításunk előtt 12-13. Évezredből van. Ez megfelel az utolsó jégkorszak végén. Igen, épp az utolsó jégkorszak végénél járunk. Ez azt jelenti, hogy az építmények, amik a hegy ezen része alatt eltemetve fekszenek, 14-15 ezer évvel ezelőtt épültek. Ez közel 5000 évvel azelőtt történt, hogy az itteni ember művelni kezdte a földet, ami egy olyan esemény volt, ami elméletileg a vallást és a templomépítést lehetővé tette, és elindított bennünket a csillagok felfedezéséhez vezető úton. Valójában leginkább azt szeretném tudni, hogy miért vállaltak ezek az emberek ekkora feladatot. Mi célja volt? Dr. Rose biztos abban, hogy Göbekli Tepe rejtélyének kulcsa a kőoszlopokra vésett képekben rejlik. Vajon mit jelentenek? Ezeknek az állatoknak a jelenléte az embert ábrázoló alakok feje alatt arra utal, hogy az emberek az állatok felett állnak. A természet fölé helyezni magunkat óriási változás ahhoz képest, ahogy a korai barlangrajzokon ábrázolta magát az ember. A barlangok ábrázolásaival összehasonlítva ez egy nagyon fontos váltás. Egy nagyon fontos változás egy merőben új szellemi világ felé, ahol az emberi lények játszanak meghatározó szerepet. A helyszínen nagy mennyiségben talált állatcsontok arra utalhatnak, hogy a templomban az emberek nagy ünnepségekre gyűltek össze. Amikor ezek a nagy ünnepségek összejövetelek voltak, nagy mennyiségű élelmiszerre volt szükség. Ezért állandó élelmiszerellátást kellett biztosítaniuk, és leegyszerűsítve a dolgot, ez lehetett a kiinduló pontja annak, hogy a természetet uralják, hogy élelmiszert termeljenek, ne csak gyűjtögessenek és vadásszanak. Schmidt professzor elmélete radikális. Ha ezek a letelepedett, vadászó-gyűjtögető emberek azért kezdenek földet művelni, hogy kielégítsék a templom élelmiszerigényét, akkor a kőkorból kilépés szikráját a vallás lobbantotta lángra. Azt hiszem, ez rímel arra, amit mondtál. A vallás lobbantotta lángra. Igen, hogy... Itt hát azt is feltételezik, hogy totemek jelennek meg. Ugye az is fontos eleme azért az ősi vallásoknak, hogy esetleg ezek az állatfigurák nem... Mint az indiánok? Hát hogy ne például, hogy akár a magyarságnál is előfordul, hogy ugye a szarvas vagy a turulra utalnék többek között, de hát az indiánoknak nagyon élő hit, ez úgynevezett totemizmus, tehát hogy bizonyos állatősök, vagy olyan itt csillagképekről lehet szó, tehát hogy akár úgy látták, hogy az égen is ott vannak a bizonyos állatnak az égi mása, és hogy a törzsek is talán ők eredeztették, vagy különböző ilyen csoportok, ugye ők eredeztették magukat ezektől a csillagképektől, illetve hát azoktól az állatoktól is, vagy esetleg isteneknek állat alakjaitól, akik ugye itt megjelennek a faragványokon. Úgyhogy ezért vannak csak állatok a faragványokon? Hát igen, többnyire, bár a központi két oszlop az úgy tudom, hogy egy ikerpárt jelképezhet. Igen, tehát itt azért az meg valószínűleg itt egy körtáncok folyhattak, vagy valamiféle hasonló, tehát körbe álltak, tehát ez a kör alak megint csak megjelenik, és valóban ezek a körtáncok azt mondják a legarchaikusabbak, a társas táncoknak a legősibb formái, tehát nyilván, hogy itt ezt a napkultuszra is gondoltunk, hogy a kör alak nem csak az égtől elválaszthatatlan, hanem a naptól is, a nap erejének a megidézésétől, ugye
a tűzkörbe táncolása és hasonló. Tehát kétségtelen valamiféle hasonló szertartások is folyhattak itt, tehát nyilván azért gyűltek össze, hogy ott valamit csináltak. De ez félelmetes, hogy ennyi ezer év táblatából, és most nem akarom belemagyarázni, hogy mit tudom, tűzúrás meg ilyenek vannak, de hogy mind a mai napig élnek mindenfelé a világon, ennyi sok-sok ezer év után, éppen amit mondasz, a körtánc, a tűzkörül táncolás, ezt csinálják most is. Mert ezek makacs hagyományok, tehát fennmaradtak szerencsére, és mert nagyon nagy jelentőségük lehetett, nagyon, nagyon beleivódott mindenkinek a tudatába ez a sok, valószínűleg ott évszázadokon, évezredeken át gyakorolt hagyományoknak a továbbvitele, és már lehet, hogy később feledésbe merült, hogy miért csinálják, de még mindig de csinálják. Igen. Egyébként az előbb akartam kérdezni, hogy amikor a piramisokat említetted itt, a szakkari, meg a többit, és akkor hát azokban a műsorokban, amelyekben a piramisokkal foglalkoztunk, elmondtuk mindig, hogy nem csak ott, hanem itt-ott, Boszniától, Kínáig, mindenhol az ég adta világon vannak. Na de ilyesfajta körtemplomok, mint ez. Jó, hogy ott van jó néhány. Máshol a világon nem kerültek még felszínre? Hát előkerültek végül is, még Amerikában is. Na, ezért kérdezem. Ott is vannak körformájú épületek, például a tollaskígyónak a templomai kizárólag körformája. Quetzalcoatl. Igen, a híres tollaskígyó. A jóságos istennek, ugye a hajnalcsillag istene és az ikrek ura. Érdekes, hogy a szél és az ikrek istene is egyben nem csak a hajnalcsillagé. Például azt tudom, hogy Közép-Amerikában vagy Mexikóban, tehát a kör alakú szentélyek, azok neki szentelt építmények voltak, de máshol is találunk ilyeneket. Tehát említettem már a megalitikus építményeknek a nagy elterjedtségét, amit ugye a földközi tengermedencében Nyugat-Európa, ugye Britániától lefele a Bretagne, akkor a Portugália, vagy Hispánia, Ibéria, de hogy nevezzük aztán Észak-Afrikának a északi sávja, Málta, és így tovább megy egész, talán még Etiópia, vagy Szomáliában is találtak ilyet, és Dél-Indiában. De akkor az butaság, vagy elképzelhető, hogy nem véletlen éppen a körökre gondolva, hogy azért a görög színházak, az ókori görög színházak olyanok, Epidaurosz, a Kolosseum, hát én tudnék sem mondani. Hogyne, a Kolosseum nagyon jó felvetés, hát mert annak fenn is maradt olyan hagyománya, hogy tehát a latin-római kultúra, ami egyébként etruszk gyökerű, tehát etruszk rokonaink alapozták meg valójában, és ott a latinok csak átvevők, hogy valóban a cirkuszoknak, ugye maga a neve is ugye kört jelent. Igen. Ugye a cirkusz, ugye a kör, tehát ez átment még az angolban, pontosan, hogy úgy kell ejteni, igen, latinból ment át, hogy ezek is ugye kör, sőt a városnak ez az Orbis neve is, ugye a magyar őrvel is rokon egyébként, hogy a körkörösséggel van összefüggésben. Tehát ez egy nagyon, nagyon mély múltú hagyomány, tehát nagyon ősi gyökerek találhatók itt ezzel kapcsolatban, tehát ennek biztos, hogy komoly oka volt, hogy miért kell egy várost éppen kör alakulni. Természetesen, hogy a cirkuszokban is zajlottak bizonyos vallási szertartások, mágikus és vallási szertartások, tehát erről ókori feljegyzések fennmaradtak, például Bachofen ír ezekről, hogy a cirkusz tojásai, például ott megjelentettek egy ilyen ős tojást jelképező valamit a cirkuszokban, tehát hogy valami módon ezek így a rendkívül ősi szertartások, vallási szertartásokkal is összefüggtek, hát aztán persze más funkciót kaptak hát később, lehet, de azért eredetileg ezek sokkal komolyabb és mélyebb kultuszoknak a színhelyei lehettek. Vika viadalokról most nem fogunk beszélgetni. Igen, vagy a gladiátor küzdelmekről. A filmetes is, amit itt előbb beszélt, egész oda tartját a fejembe, hogy oké, elmondjuk, hogy mikor készült a Kolosseum ezeket, mikor készültek ezek az aztek építmények, na de azok 12 ezer éve, ha ez az első 15 ezer éve készült, akkor a 12-13 ezer, azért eltelt egy picike idő, amikor ezek elkészültek. Ez egy 15 ezer évvel ezelőtt azoknak az embereknek volt egy kőbaltájuk. Akkor még azért néhány mamut is lézengett egyébként, mielőtt teljesen kihaltak volna. Volt egy kőbaltájuk, volt egy valamifajta dárdájuk, aminek egy ilyen követ kötöttek a végére, a tűz az már régen megvolt, már itt tartottak. És akkor hirtelenjében valaki ez ilyen raj, valaki azt mondta, hogy gyerekek, építsünk már egy templomot. Jó van, gyertek, akkor csináljuk. És akkor 90 ezer négyzetméter, és mindig
Igen, mindig az dönt meg, hogy ennek a grandiózus jelleget. Tehát nem arról van szó, hogy akkor csináljunk egy akkorát, mint ez a stúdió. Igen. 90 ezer négyzetméter, és a, még ez sem lenne. Várjál, de a 90 ezer négyzetméter, az még igazából, ahogy a Lajos mondta, az még csak az egy ötöde, mert még van, és azt nem is tudják, hogy még a környéken mennyi van, tehát mennyi helyet találhatnának. Ennyi építmény megépítettek azok az emberek. Jó, hogy utána az ő leszármazottaik valóban az első városállamoknak, és ott a Tigris-Eufrátosz környékén, ott azok valóban megépültek, de az is sokkal, de sokkal később volt. Tehát az is már 5000, vagy a 15 ezer évhez képest 8000 évvel később igen, volt. Na. Sőt, ugye a Stonehenge-ot is sok évezreddel előzi meg. Azt bőven, igen, hát sőt, hát a hát azt mondja, hogy a 6-7000 évvel ezelőtt a Stonehenge most a legkorábbi időpont az. Máj, mennyire hitelesek ezek a becslések. Mert olyan könnyen mondjuk, hogy 12-13 nem, ezek meg, szerintem megbízhatóan, akkor nem állítanák. Szóval hát a régészek úgy nem akarják lejáratni magukat, gondolom. Hát gondolom, csak szinte felfoglalkozik. De nincs összehasonlítási alapok, nincs semmi, ilyen rádiókarbonos vizsgálatot csinálnak, és akkor mondja. Na de erre azt mondja, hogy az 11.500 éves, tehát időszámításunk előtt 9500 évvel, de ahhoz képest is van még egy, még vissza, még 3500, akkor mostantól számított 15000 évvel ezelőtt. És könyörgöm, akkor az még a jégkorszak, mert 13000 évvel hát ezelőtt, igen, tehát vége, jégkorszaknál tartunk még, és akkor már ezeknek az első építményeket megépítették. Na de minden örök, hát hallgatjuk napjainkban is, mikor költségvetés valamit megterveznek, és akkor azt mondják, hogy a beruházás körülbelül 6-7 milliárd forintba kerül. Mintha az 1 milliárd olyan semmi nem lenne. Na jó, nem akarom elviccelni. Nem lehetett túl nagy létszámú népesség akkor még. Igen. Jégkorszak végén szóval. Na, de azt képzett emberek kellettek azok. Hát meg kellett tanulniuk a külfaragást. Hát láttad azokat az oszlopokat? Tökéletesen. Kilukadunk a földön kívüliekhez. Persze. Kérem tisztelettel, már ott tartottunk, mert mi mindig mondom a kérdést, elhangzott itt jó néhányszor, hogy 1995 és 2014 között ki vezette ezeket a bizonyos ásatásokat, elmondtuk, és akkor mutatom a nyereményt, egyszer ugye a fél éves előfizetés, a hihetetlen fél éves előfizetése a magazinné, és akkor itt van a külön szám, az X-akták, jó néhány X-aktáról már mi is beszéltünk, fogunk is még a továbbiakban is, és mondhatom a könyvjeleményt, itt van az időutazás 7 titka, és ennek nagyon örülök, hogy ezt a könyvet sikerült megkapnunk, és sikerül majd valakinek megnyerni, mert jó sokszor beszéltünk erről, időutazásról. Én még nem olvastam a könyvet, de hogy miért éppen 7 titka van, hát azt nem tudom, de hát valaki, aki először megnyeri, megtudja, és ugyebár beszéltünk Göbekli Teple, és hogy az Istenek eredete, a könyv az most nincs itt az asztalon, legközelebb itt lesz, de így meg tudom mutatni, és természetesen meg lehet találni most már jobb helyeken, és meg is lehet nyerni majd tőlünk, de azt azért elmondjuk még a végén, hogy mikor lesz a sorsolás. Robi, légy szíves, te, mint időnkénti időutazó, ezt mondod. A szokás is. Már lassan megszokjuk egyébként. Tehát, hogy ebben az évben másodszor is lehetünk, még lesz egy harmadik is. Tehát, de ahhoz képest, most... hogy te elmész meg vissza, ez az semmi, de... amit mi csinálunk így, és Lajos itt van. Jó, ezt nem hallottam. Jó, rendben van. Tehát a következő történik, hogy miután a nyári szabadság miatt hamarabb veszük fel az adásokat, éppen ezért nem tudunk nyerteseket sorsolni. A következő nyeremény sorsolása augusztus 31-i adásunkba kerül majd sor, akkor visszamenőleg az addig elmúlt 6 adásnak a nyertesét sorsoljuk. Na persze, csak akkor, hogyha hihetetlen.tv@hihetetlenmagazin.hu-ra beküldik a megfejtéseket, és hogyha lehet, hogy fordítva mondtam, hihetetlen.tv@hihetetlenmagazin.hu. Így. Tökéletes. Akkor tökéletes volt, és hogyha valaki elmulasztaná megnézni a premier adást, ugye, ami mindig pénteken este 9 órakor van, máshol is megtalálhatnak bennünket. Hát részben a hatócsatornán még 5 alkalommal megismétlik a következő héten, már szombaton, vasárnap és minden nap a tévének honlapján utána lehet járni. A YouTube-on minden adásunk megtalálható, azok az adásokkal, amivel valami gondja volt a nagy testvérnek, az különböző alternatív ilyen forrásokon, Daily Motion nevű oldalon megtalálhatók. Volt is ilyen, az elmúlt időszakban volt már ilyen adásunk. 2012-től napjainkig elsősorban a YouTube-on vannak fönt az adásaink, és a Hihetetlen Facebook oldalára, illetve a Hihetetlen TV Facebook oldalára az adás követő napon már föl is kerül az adás, és utána kerül a YouTube-ra. Itt ezen a
a két oldalon műsorhoz kapcsolódó szövegeket, videókat és képeket is találhat. És akkor záró mondat, Lajos, nagyon szépen köszönjük, hogy jöttél, de nem úszod meg a következő adást sem, mert annak a témája meg leginkább az lesz, hogy hogyan kapcsolódik a magyarság történelme Göbekli Tepe építéséhez, és egyáltalán az akkori 12-15 évvel vagy 1000 évvel előtti múlthoz, úgyhogy nem véletlenül, hogy magyarság kutató fog erről beszélni. Köszönöm szépen, ha még egyszer a nézők nevében is, hogy jöttél. Köszönöm a meghívást. A szokott időben egy hét múlva ismét találkozunk, addig is minden jót, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Viszontlátásra. Viszontlátásra. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin.